Négy ember halálát okozó szlovák milliómosnő Éva Rezesová miután kiengedték a börtönből. 6 évre ítélték első fokon, mert részegen karambolozott, és 4 ember meghalt miatta. A szlovák milliómosnőt első fokon 4 ember halálát okozó ittas vezetésért ítélték el, a közúti veszélyeztetés vádja alól felmentették. Rezesová ügyvédje szerint a 6 év nem enyhe ítélet. A napi aktuális vendége a témában a Jobbik országgyűlési képviselője, Apáti István. Jó estét kívánok, üdvözlöm! Jó estét kívánok! A Jobbik felháborodását is kiváltotta ez az ítélet. Mai nap folyamán volt is sajtótájékoztató e kapcsán. Mit gondol, milyen társadalmi üzenete van ennek a döntésnek? Egyrészt olyan társadalmi üzenetet is hordozhat ez az ítélet, hogy akinek elegendő mennyiségű pénze van, az a legsúlyosabb és legalázabb bűncselekmények elkövetését is megúszhatja szinte felelősség nélkül, hiszen ez gyakorlatilag a bűn és büntetlenség címet is viselhetné, a büntetés helyett szinte jutalom ez a rendkívül enyhe ítélet. Úgy is mondhatnám, hogy sok pénz enyhe ítélet, kevés pénz szigorú ítélet, és hát nyilván itt érdekes összefüggések állhatnak fenn, nem állítom, hogy így van, csak nem kizárt, az elkövető családjának anyagi, vagyoni, jövedelmi helyzete és az ítélet között. Másrészt pedig nem csak a büntetés mértékével van probléma, hanem azzal is, hogy börtön helyett fogházvégrehajtási fokozatot határoztak meg, így 3/4 helyett már 2/3 kitöltése után szabadulatát 1/3 kedvezménnyel, és előzetes letartóztatás helyett háziőrizetet is elegendőnek tartotta a bíró, ráadásul a háziőrizetet egy luxus apartmanban hajtják végre, ahol a rendőröknek is be kell jelentkezni a porta szolgálaton a biztonságiaknál, hogyha a kedves bűnöző hölgyet ellenőrizni akarják. És megjegyzem, most azért képet kaphatunk arról, hogy nagyjából mennyi a különbség az ítélet között, viszont mi lett volna a reális ítélet? Mert hogy például ugye 6 év fogházról beszélünk jelenleg, nem jogerős ítéletről első fokon, mások pedig azt mondják, hogy 10-15 éves börtönbüntetés, vagy még szigorúbb büntetés kiszabása lett volna a megfelelő. A jogászi álláspontom is egy 10-15 év közötti ítéletet tartott volna elfogadhatónak. Egyrészt ugye a több ember halálát okozó ittas jármű vezetés miatt ítélték el, első fokon nem jogerősen, ez 5 és 10 év közötti kategória, ehhez képest a 6 év látható, hogy az alsó határhoz van rendkívül közel, és hogyha közúti veszélyeztetés miatt is felelősségre vonják, akkor valami 10 és 15 év közötti ítélet sem lett volna kizárt, tehát az ügyész indítvány ilyen értelemben a cselekménnyel arányos lehetett volna. Ugyanakkor a bíró úgy gondolta, hogy elég ehhez képest az alsó határhoz közeli büntetési mérték, elegendő a fogház végrehajtási fokozat. A közúti veszélyeztetést vágyat például miért ejtették? Mert nem látták bizonyítottnak, hogy megpróbálta korábban leszorítani a terepjárójával az áldozatokat néhány perccel a tragédia bekövetkezés előtt. Nem látták bizonyítottnak azt, hogy megpróbálta levillogni, hogy rájuk húzta a kormányt. Úgy gondolják, hogy akár még az elhunyt sofőr is felelősség tehető, akár vagy részbeni felelősség terhelyt, tehát a sértetik közrehatást is így értékelték. És hát a legdöbbenetesebb az, hogy most ez a szlovák milliárdos nő vigyorog ebben a luxus apartmanban, vagy a luxus apartman ablakából, és hát ezúton is egy politikai és szakmai üzenetet is tolmácsolnék, mind a belügyminisztérium, mind pedig a rendőrség felé, hogy nagyon jól vigyázzanak erre a hölgyre, mert ha ugyanúgy meg tudnak lépni, mint az ároktői zsiványok, vagy mint láttuk az korábban néhány elkövető, utalhatnék itt komoly életellenes bűncselekmények elkövetőjére is, akkor az akár államtitkár vagy belügyminiszteri székbe is kerülhet. Fennel egyébként itt a szökés veszélye, ugye mondta, hogy a rendőröknek is be kell jelentkezni a portál. Most ugye itt azzal érvelnek a másik oldalon, hogy hát azért biztos ez a nyomkövető, ami ott van Rezesován. Az a biztos, amit látunk, az a biztos, amit a rendőrök látnak, már pedig a rendőröknek, én úgy gondolom, hogy 0-24-ben, tehát a nap minden percében figyelni kell, hiszen pillanatok alatt megoldható, hogy kiszöktetik akár Szlovákiába is, és onnantól kezdve bottal üthetjük a nyomát, és a szlovák sajtóban is kiverte a biztosítékot egyébként. A Rezes klán ezen hát nem túl fényes erkölcsiséget képviselő tagjának a cselekménye. Itt 4 ember halt meg, és nem is akár, hogy bennéktek. 3-an bennéktek, szénnéktek az autóban, és a negyedik, aki ki tudott mászni még az autóból, miután a testfelületének 70%-a összeégett, 2 nap múlva meghalt a kórházban. Itt ilyen elkövetésről beszélünk, 170-nél szágúdozott, itt a állapotban, és a rendőrök is hibát követtek el, kérem szépen, mert 2 órával később vették le tőle a vért, és a baleset után az elsőként intézkedő rendőr nem figyelmeztette jogaira
a tisztelt bűnöző hölgyet. Éppen ezért nem volt figyelembe vehető bizonyítékként az eljárás során, amit ott a rendőrnek mondott a sok utáni első percekben. Viszont így például a másodfokon mire számíthatunk? Mert ugye most ön elsorolta a minősítő körülményeket, hogy ittas állapotban volt, sebesség határ túllépte, mellette még ugye eljárási hibák is voltak az ügyben, hogyha ezek most nem számítottak, akkor hiába fellebbez az ügyvéd, mi lehet így másodfokon? Viszont a közötti veszélyeztetés még megállhat, és akkor két szemügy irányba mozdulhat el az ítélet. De az is előfordulhat, hogy a másodfok visszadobja első fokra, az is előfordulhat, hogy teljes mértékben helyben hagyja az ítéletet, vagy ne adja Isten enyhíti, vagy adja Isten súlyosítani fogja. Ez nem csak egy politikai pártnak, a Jobbiknak váltotta ki a felháborodását, és verte ki nálunk a biztosítékot. Ahogy elnézem az internetet, illetőleg a magyar közvélemény jó részét, mindenki kiakadt ezen, mindenki felháborodott. Mellesleg pedig akár a közúti szabályszegőknek is ez egy nagyon rossz példa lehet, hogy hurrá, nosza rajta, így kell ezt csinálni, hiszen ha elegendő pénz van apucinak, anyucinak, öcsén, meg bátyámnak, akkor meg lehet úszni ezt is. És hát itt nem a komplett bírói kart támadom, vagy támadjuk, de igenis fel kell vetni végre, és hát ebben is a Jobbik lesz az élenjáró, a bírák felelősségét tudomásul kell venni a bíróknak is, hogy nem érinthetetlenek, nem felelőtlenek, és nem végezhetnek felelősség nélkül munkát ők sem. Minden magyar munkavállaló felelőssége tartozik az elvégzett munkáért, így a magyar bíróság is. Ez pedig tönkreveri, lerombolja az igazságszolgáltatásba vetett maradék hitet, mondhatni szertefoszlik valamennyiünknek az illúziója, és erősíti a jogsértő magatartásnak az előfordulását. Az pedig, hogy 5 évre tiltották el, mert az a legkevesebb már ahhoz képest, hogy mennyire enyhén megúszza, az is botrány, hiszen végleg el kellett volna tiltani az én álláspontom szerint, és akkor legalább 10 év múlva lehetett volna felülvizsgálni, hogy visszakaphatja-e a hölgy a jogosítványát. Nagyon szomorú az, hogy 4 derék magyar ember élete ilyen keveset ér. Felmerül a kérdés, hogy egy átlag ember, egy szegény ember milyen bánásmódra számíthatott volna a magyar hatóságoktól, vagy a nem éppen magyar barátságáról közismert Szlovákiában egy magyar elkövető mire számíthatott volna a szlovák hatóságoktól, milyen bánásmódra, és vajon engedték volna neki a luxus apartmanba való házőrizetet, és egy dolgot engedje mi meg, szerkesztő asszony, a házi őrizet egyharmada beszámít. Igen, ez lett volna az következő kérdésem, mert hogy 1 percünk van, azt még gyorsan tárgyaljuk meg, hogy mire számít ön például az elkövetkezendő időben, telik folyamatosan az idő, elképzelhető, hogy akár végül is házi őrizetben letölti az egész büntetését, hogyha lassú lesz az eljárás? Azt nem tartom valószínűnek, de nyilván az idő neki dolgozik, minél tovább van benne a luxus apartmanban a házi őrizetben, annál kevesebbet kell eltölteni, véletlenül az egri büntetés végrehajtási intézetben. Tehát most úgy néz ki, hogyha marad a 6 év, ugye 15 hónapot lehúzott előzetesben, a 4 év, miután a 6 évnek ugye a 2/3, ebből lejön a 15 hónap, 2 év 9 hónap múlva szabadulhat jelen állás szerint, és ez a 2 év 9 hónap még csökken a házi őrizet 1/3-ával.